szerintem azért átmentem a vizsgán most is. Sziasztok! Ez egy ilyen improvizált videó lesz, és nem tervezett ilyen értelemben. Zápor után vagyok, és már régóta ki akartam próbálni, hogy a pára meg egyéb dolgok mennyire befolyásolják a gyufa égését. És igazából az apropót adja, hogy egy külföldi csatornán láttam egy ilyen kísérletet, ahol a fószer, Uncle Hickory, hello, vihar, meg mindenféle álló gyufával próbált meg gajkupacot begyújtani, ilyen nedves, magas páratartalmú körülmények között. És én is ezt szeretném most kipróbálni, és elmondom, hogy miért. Ezért mutatnám, hogy tényleg esett. Hogy itt van egy ilyen kísérleti helyszín. Ez is el van ázva, meg a cipőm is. Mert valaki felhördülne, vízállózokni van rajtam, mert nem szeretem a membrános cipőket. És azért egy pár szóban elmondanám, hogy mi a lényeg. Ugye az illető a Zippo-nak a vihargyújtóját használt, ami egész ilyen nagy méretű, és akár ilyen 20-30 másodpercig is ég. Neki 5 darab kellett hozzá, hogy elinduljon a tűz. És nekem is van még így a fiókhajáról ez a BCB márkájú mindenféle álló gyufa. Egy pár szóval bemutatnám, hogy én nem vagyok odáig értem, mert ilyen nagyon picurka. Nehéz kiszedni a dobozból, kívül van ez a gyújtófelület, szóval ha nedves vagy megsérül, akkor nem tudjuk használni a gyufát. Ez már lejárt szavatosságú, még van belőle 4 darab, úgyhogy nem tudom, hogy fognak majd muzsikálni. És volt benne defektes is, tehát hogy tehát felrobbant a feje, vagy egyáltalán nem gyulladt be, szóval így az életemet nem bíznám rá így konkrétan erre. És már tavaly folytattam ilyen kísérleteket, hogy hogyan, meg mit lehet vele begyújtani, és aki nem tudná, annak majd, most nem tudom megmutatni, mert csak 4 gyufán van, de ugye ez ilyen kémiai égésű gyufa, ami azt jelenti, hogy ugye begyújtjuk a végét, és így vándorol rajta a láng. És ez a nagy hátránya szerintem, hogy nem lehet vele koncentrálni a hőt, mint mondjuk egy hagyományos gyufával. És próbálkoztam ugye tavaly ilyen kísérletekkel, hogy hogyan lehet mondjuk ilyen füvet, háncsot, gajat, kórót begyújtani. És igazából mindig az volt a probléma, hogy ugye vándorol láng, és nem érintkezik kellő hosszúságban a gyúlékony anyaggal, hogy lángba tudja hozni. Ugye az alól kivételt képez ugye az ilyen, mit tudom én, benzinüzemanyag akár, tehát én nagyon könnyen gyulladó anyagokat most így kizárnám, tehát most csak természetben fellehető anyagok érdekelnek. És ugye a gyufánál a korábbi télen csináltam ilyen egygyufás tüzet, ugye ez a One Match Fire, vagy Small Stick Fire, attól függ, hogy hogyan nevezik. Ugye ott az a lényege, hogy egy hőoszlopot kell létrehozni az éleszték, vagyis a gyújtós közepén. És ugye ezt gyufával könnyű elérni, mert ugye egy helyben marad a láng lényegében. Viszont ugye ennél a típusú gyufánál a láng meg vándorol. Ugye próbáltam ugye vízszintesen, ha begyújtom, akkor ugye vízszintesen halad a láng, ha így tartom, akkor fentről lefele. És Uncle Hickorynak a videója az ötletet, hogy mi lenne, hogyha fordítva használnám, mert akkor létre tudok hozni egy ilyen hőoszlopot. Ugye, mert ez a gyufának a hegye, vagy feje, vagy hogy nevezzük, begyújtom, és akkor fentről lefele fog függőlegesen vándorolni a láng, és jó eséllyel kellő hőt fog koncentrálni az, hogy egy gajkupacot begyújtson. Szóval meg is vagyok, itt vannak ezek a szokásos egymaréknyi gyufaszál vastagságú helyszínen szedett gaj. Gyorsan csinálok egy alapot, minimális
És a gallyaknak az egyik harmadából szintén alapot csinálok, és majd ennek a tetejére rakom a többit, ide fogom beleállítani a gyufát, és remélhetőleg működni fog. Hát mondom még egyszer, hogy ez a lényeg, hogy így fogom beleállítani a gyufát, és függőlegesen felfele fog jönni a láng, és elvileg ilyen körülmények között is el fogja tudni indítani a tüzet. Úgyhogy nézzük. Azt mondom, hogy defektes, hogy nem hajlandó elindulni. Mi lenne most egy túlélési szituációban, mert már csak 3 gyufa van. Hát az lófasz esti fénye. Utolsó előtti gyufa. Kíváncsi vagyok, hát nyilván száraz időben már próbáltam, csak semmi értelme szerintem én nagyon száraz időben gyakorolni, ez is a bánatba eltörik. És akkor ezzel próbálnám igazolni a kísérletet, hogy működik ez a gyufa koncepció így. Tehát egy gyufával el lehet így indítani, hogyha belenyomom a közepébe a galyakat, és ugye ezt helyszínen szedtem, tehát ez nedves gaj, és egy darab ilyen hulladékminőségű vihargyufa volt, úgyhogy igazából ezen a kísérletemnek az igazolása. És igazából most jönne az a rész, hogy pakolja rá az ember a további üzemanyagokat, de én most nem. Tehát itt csak és kizárólag az volt, hogy el lehet ezzel a koncepcióval indítani egy tüzet. Tehát egyetlen vihargyufa és nedves galyak. Ez a hőoszlop, amiről mindig magyarázok. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, remélem, hogy tudtam érzékeltetni ezt a problémát. És hát nem a problémát, hanem a megoldást. Szedtem még egy adagot, most hagyományos gyufával fogom ugyanezt eljátszani. Kíváncsi vagyok, hogy ez mennyiben befolyásolja a dolgokat. Ez nem túl sűrűn vannak a gajak.
Szerintem jók vagyunk. Hát ez végül nem egy gyufa lett, hanem 2, de szerintem azért átmentem a vizsgán most is. Úgyhogy köszönöm a figyelmet.